kaphatja mindenki. És ja, még egy utolsó kérdés, hogy tegeződhetünk, mert nagyon nehéz úgy. Meg még akkor jó rendben, hogy ha így mászkálnak, és nem akarnak mondjuk lovagolni, mert fogunk ugye ilyen tenyeresdiket, meg mindenféléket játszani, húzott, simogatós, csiklandozós játékokat, és aztán, ha véletlenül nem akarnak játszani, az nem baj, tehát ellenőriz engedni meg. Nem tudnak felülmúlni. Nem is kell. Akartok, de most Nem már kell. veszed? Aha. Igen. Akkor hello. Szerintem. Jaj, kicsikém. Mondjuk életünk. Mi van ott könyv? Na hát, most mi lesz? Most egy olyan modórával kezdünk, amit majd így a tenyerünkben fogunk játszani. Ezzel szoktunk így kezdeni, így ilyen kis köröket kell így rajzolgatni csiklandósan a tenyerükbe. Aztán, ha ismeritek, énekelhetitek is, de én most elfurujázom, és akkor utána együtt énekeljük, megmondom, hogy játszunk. Ezt ismerjük. Mondjuk, folytassuk a másik tenyerében. Kőketánc, kikerekítem, bekerekítem, kőketánc. Aztán folytathatjuk a térkecskéket. Kőketánc, kikerekítem, bekerekítem, kőketánc. A lábfejünkön. Én is leülök. Elég úgy? Én is ülni szoktam. És aztán a lábfejünkön. Kőketánc, kikerekítem, bekerekítem, kőketánc. És a szép kis gömbölyű pocakunkon is egyet. Hát hol a pocakot? Így, hogy kőketánc, kikerekítem, bekerekítem, kőketánc. Aztán lehet még a vállacskáinkon. Kőketánc, kikerekítem, bekerekítem, kőketánc. És egy utolsót itt a fejünk tetején is. Kőketánc, kikerekítem, bekerekítem, kőketánc. És akkor most a tenyerünkbe rajzoljunk egy olyat, hogy babona, babona, bablencse, és tapsoljuk bele, hogy legyen benne szerencse. Babona, babona, bablencse, legyen benne szerencse. Babona, babona, bablencse, legyen benne szerencse. De jó! És akkor még egy olyat, és lehet itt akár a tértükön is, hogy kerekesse, ködöse, simítósa, csatarósa, kerekesse, böködöse, simítósa, csatarósa. Kerekese, böködöse, simítósa, csattanósa. És lehet úgy is befejezni, hogy szuppanósa. És akkor lehet itt az arcocskáján is játszani. Kerekese, böködöse, simítósa, szuppanósa.
cuppanózsa. De jó. Most a másikat. Kerekesebb, dököndősebb, simítósabb, cuppanósabb. De jó kis játékok vannak. És most keressünk a tenyerünkben. Így játsszuk, hogy akkor mondjuk otthon, ha játsszuk, most általában engem szoktak nagyon nézni, de lehet így felé fordítani őket, már magatok felé, és akkor így, hogy bizsere, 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 bizsere. Nem láttál erre egy kis cicát? Nem? Itt a nyoma, itt a nyoma, itt a csiklandója, csik, és itt halad a kis cica. Jaj, itt a kis cica. Most a másik tenyerünkbe keressünk. Bizsere, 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 bizsere. Nem láttál el egy kis malatot? És oda lehet kérdezni fel. Itt a nyoma, itt a nyoma, itt a csiklandója, csik, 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 csik. Júj, de kis huncú, kis malac. És akkor így is folytathatjuk, hogy még megtaláljuk a kis malacot, majd meglátjátok, hogy végig simítjuk a lábacskáikat, hogy úton megyen két karó. Ismételhetitek is utána, de ez nem biztos, hogy ismeritek tényleg, mert olyan jó volt, annyi mindent ismertek, de most ezt lehet, hogy nem, és akkor ismételjétek. Úton megyen két karó. Úton megyen két karó, azon fölül nagy hordó, és akkor így azon felül nagy hordó, azon felül kis hordó, azon felül kis hordó, azon felül ákombákom, azon felül ákombákom, azon felül szörcsömbörcsöm, azon felül szörcsömbörcsöm, azon felül illom-pillom, azon felül illom-pillom, azon felül két kis domb, azon felül két kis domb, azon felül sűrű erdő, ahol lakik a siskadisznó, új, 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 és akkor lehet egy ugrálni rajta, hogy itt a siskadisznó, itt talán a siskadisznó. Jaj. Úton megyek két karó, azon felül nagy hordó, azon felül kis hordó, azon felül ákom-bákom, azon felül szörcsöm-börcsöm, azon felül illom-illom, azon felül két kis domb, azon felül sűrű erdő, ahol lakik a siskadisznó. Új, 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 és most egy kicsit énekelni fogunk nektek, jó? Most elő lehet venni magatok szöveget is, de elfoguljátom néhányszor, így a dallam az így beköltözik, és akkor utána már lehet, ha valaki tudja, akkor már is lehet. De el is mászkálhatnak közben. Általában azt el szokták fogyasztani. Lehet, hogy nem sikerül. Beszkeneljük és elkezdjük. Igen.
énekelhetjük, és együtt, hogy rajta szeretőmet táncba gyűrűm ez ujjába, minden fordulásba ragyog ez ujjába. Szeretőmet táncba gyűrűm ez ujjába, minden fordulásba ragyog ez ujjába. Szeretőmes voltál, kerítőmes voltál, verjen meg az Isten, ha igaz nem voltál. Szeretőmes voltál, kerítőmes voltál, verjen meg az Isten, ha igaz nem voltál. Csak azért szerettem falu végen lakni, hogy az én édesem oda járítatni. Csak azért szerettem falu végen lakni, hogy az én édesem oda járítatni. A lovát itatja, magát oltogatja, szép piros orszáját vérem csókoltatja. A lovát itatja, magát oltogatja, szép piros orszáját vérem csókoltatja. Ó, nagyon ügyesek voltatok. Ilyet is szoktunk csinálni, hogy nekik énekelünk, és annyira jó nekik. Tehát nagyon jó nekik hallgatni. Aztán, amihez éppen kedvünk van, vagy amit így a csapat így szeretne, azokat így megtanuljuk, és ez nagyon jó, mert az ember általában keveset énekel, kevesebbet, mint ének. És tényleg, ahogy itt, hát most már ez az iskolában is így van, hogy egyre kevesebbet énekelnek a gyerekek, és egyre kevesebbet énekelnek örömmel, legalábbis sajnos nagyon sok iskolában tényleg úgy van. Pedig az lenne a lényeg. Na, és akkor el szoktunk indulni, hát remélem ez már nagyon tetszeni fog, lovagolni, képzeljétek el. Úgyhogy megpatkoljuk őket egy patkoló mondókával, és akkor utána elindulunk, és ilyen nagyokat lovagolunk, és fölrepülünk meg. Leengedjük őket, és azt nagyon szeretjük. A fiúk azok alig várják mindig, hogy lovaglás, nagyon jó. És úgy, hogy hát kezdjük a lábdógázással, és akkor legalább megtudom, hogy hívják ezeket a nagyon gyönyörűséges szép babákat. Mert hogy szoktuk játszani, hogy azt mondjuk, így fogjuk a térzalatt a kis lábszárukat, így hátulról, és akkor így mozgatjuk, hogy dib, dáb, daru, láb, és akkor kicsit összeütögetjük a talpacskáikat, hogy Fanni, baba, mezít, láb, vagy nem tudom, mindenki a saját gyerekének a nevét mondja, és akkor induljunk így innen, jó? Dib, dáb, daru, láb, Bianca, baba, mezít, láb. Dib, dáb, daru, láb, Zalán baba, mezít láb. dib, dáb, daru, láb, Zsófi baba, mezít, láb. Dib, dáb, daru, láb, Luca baba, mezik láb. jaj, de jó. És akkor most ezekre a jó kis isztő mozgó lábacskákra teszünk patkót, jó? És akkor így tesszük, hogy ismételjétek meg, hogy ráteszem a patkót, oda rajzolunk el, ráteszem a patkót, megszögelem, így az ujjunkkal így megéri, megszögelem, belehalakálom, megreszelem, megsimálom. És akkor tapsolhatunk, hogy kész, futhat a kis csikó. Na de még egyet tegyünk azért. Másik lábára ráteszem a patkót. Megszögelem. Belefalakálom. Megreszelem. Megsimálom. Kész, futhat a kis csikó. Na próbáljuk így, hogy kicsit emelgetjük a sarkainkat, hogy szaladjunk, szaladjunk, hadd lobogjon a hajunk, szaladjunk, szaladjunk, hadd lobogjon a hajunk. Hű, de jó volt. Hát kettővel már nagyon jól megy. Még tegyünk, még. Nagyon. Hogy ide a tenyerecskéjükre is, hogy
Akkor teszem, megszögelem, tegyek valapálom, megsimálom. Kész, tehát a sziszikó, szaladjunk, hadd lobogjon a hajunk, szaladjunk, hadd lobogjon a hajunk. Ezzel már még jobban ment, na még egyet, és akkor kész is vagyunk. Megsimálom! Kész! Ad a kicsikó! Szaladjunk! Hadd lobogjon a hajunk! Szaladjunk! Hadd lobogjon a hajunk! Mosodjál pár. És úgy is lovagolhatunk, hogy igen, nagyon kedvesen beszélgetünk. Hát mesélni. Egy kicsit. De most ezt nem is érdemes. Hogy csettvárom pillanatú, könnyű gyöngyös komáromba, és utána jön az, hogy hú, és akkor jó magasra fellendítjük, de ülve is lehet, vagy felállni, és akkor hú. Hát van, aki nagyon jó húsban van, és igen, nehéz feladat, de nagyon szeretnek így rögtönni. Jó? Csettvára, pillangóra, győri, gyöngyös komáromba, hú, aztán még egyszer, hú. Csettvára, pillangóra, győri, gyöngyös komáromba, hú, és még egyszer, hú. Jaj, nagyon tetszett? Na még egyszer. Csettvára, pillangóra, győri, gyöngyös komáromba, hú. Ez az. És most úgy ötesszük őket így szembe, mert ez meg egy olyan lesz, hogy így a szétnyitott térdünk között így leengedjük őket, és van, aki dobja magát, tehát tényleg nagyon szereti ezt a mozdulatot, hogy így hátraejtjük, de van, aki még picike, és óvatosan lehet csak, hogy nehogy véletlenül megijedjen ettől a hirtelen, úristen, mi történt körülöttem. Tehát, hogy így lassan, tehát mindenkinél másképp van, igaz? Az meg úgy van, hogy elindulunk a sima úton, aztán jön a göröngyös út, és akkor a végén van a kátyú, akkor szépítjük, és akkor kátyú, és így lehet. Jó? Így, hogy sima út, sima út, sima út, sima út, göröngyös út, göröngyös út, göröngyös út, göröngyös út, jaj! Sima út, sima út, sima út, sima út, göröngyös út, göröngyös út, göröngyös út, göröngyös út, sima út, sima út, sima út, göröngyös út, göröngyös út, göröngyös út, göröngyös út, kátyú! Jaj, de jó, a kátyút azt többször is jöhet egyik kátyú után kátyú, azt még kátyú, és így, tényleg ez nagyon igen. Volt olyan kislány, az Emma, csak annyit mondott az anyukájának mindig, hogy csak és akkor az azt jelentett, hogy jó, tudjuk, kátyú, jöjjön még egy ilyen kátyús. És most meg megint fölrepülünk, olyan magasra, nagyon magasra oda az égre. Úgyhogy ez egy nagyon kis egyszerű mondóka, hogy azért vagyok picike, mert a nevem Cineke. Azért vagyok picike, mert a
nevem Cinege. Azért vagyok picike, mert a nevem Cinege, és hú, és elrepülnek a cinegék. Ez jó volt. Egyre gyorsabban, nem lepülték. Azért vagyok picike, mert a nevem Cinege. Azért vagyok picike, mert a nevem Cinege. Azért vagyok picike, mert a nevem Cinege. Hú! Igen. Abba hagytam? Vagyok picike, mert a nevem Cinege. Azért vagyok picike, mert a nevem Cinege. Azért vagyok picike, mert a nevem Cinege. De jó nagyot repültetek. És most repüljünk még, mert hintáztatóval is lehet őket nagyon szépen rögtetgetni. A picike még inkább így a hónuk alatt szoktak fogni és úgy hintáztatni, de persze így állva, jól bele lehet lendülni. A nagyobbakat meg lehet úgy is, hogy így kívülről megfogjuk így a térdük fölött, és akkor akár így, hogy így a lábunk között így föl, és nagyon magasra föl lehet őket lendíteni. Azt nagyon szeretik, csak hát lehet, hogy ő már bírná a Anya bírná. Anya nagyon meg fog edződni. Anya nagyon bírja a derekával. Ja, aha. Igen, arra figyelni kell, akkor ahogy megy, de így is lehet, tehát akár csak ölbe ringatni is, de hintáztatni is. És akkor játsszuk azt, hogy az nagyon izgalmas. Van egy ilyen, hogy zsíp-zsup, csak szalma-zsup, nem kende-zsup, és akkor ezt így elmondjuk, hogy zsíp-zsup, szalma-zsup, zsíp-zsup, szalma-zsup, háztetőre felrakjuk, és akkor így megtartjuk egy kicsit fönn őket. Ez a drámai csúcspont, hogy júj, mi lesz, és akkor áltázik, ledobjuk, zsupsz, és erre csak erre ejtjük le, hogy zsupsz. És ez különben ebben nagyon így kirajzolódik, de tényleg az a jó, amikor már így tudják, hogy jaj, most lesz az, amikor zsupsz, és akkor nem nagyon várják. Tehát azért kell ezeket így kismilliószor eljátszani, de majd meglátjátok, hogy később is az lesz, mondjuk biztos van, akinek van nagyobb gyereke is esetleg, hogy a meséknél is ez van, hogy az ismétlés, hogy mit meséljek, hát ugyanaz, 51 éve ugyanazt mondom, de azt szereti, és akkor na ezekben a pici kis apró mondókákban is ugyanez van, hogy ez nagyon jó, és akkor na, hogy és akkor így hintázunk most, bizony, így, hogy zsíp, zsup, szalma, zsup, zsíp, zsup, szalma, zsup, háztetőre felrakjuk, hátázik, ledobjuk, zsup. Hű, de jó. És úgy is lehet, hogy ja, nem annyira, ha valami oka van, de nem baj, akkor azt nem úgy kell vele. Kimírja a hátát. Igen, biztos. Szalma-zsup, zsíp, zsup, szalma-zsup, háztetőre felrakjuk, hátázik, ledobjuk, zsup! Nem tartottam. Majd Szalma-zsup, zsíp, zsup, szalma-zsup, háztetőre felrakjuk, hátázik, ledobjuk, zsup! Akkor most pihenjünk nem volt annyira jó. Csak egy kicsit jó volt. Ügyes vagy. Akkor most sétáljunk egyet? Ha szereted? Igen, meg a sétáknál, meg az a fontos, hogy így, hát a ritmus, mert a ritmus az mindenben benne van. Tehát amikor ők a pocakunkban voltak, akkor is csupa ritmust hallottak valahogy, ez így az egész világban benne van, és biztos, hogy ez nagyon összefügg ezzel, hogy mi is szeretjük a ritmusos ilyen dolgokat, költeményeket, zenész, mindent, mert hogy ők is nagyon-nagyon-nagyon szeretik, és amikor lépkedünk, mondjuk akkor legyen most a Lack Jánosnak az egyik ilyen kis mondóka költeménye, a zsákolós.
burgonyás, hogy egy zsák krumpli, most vegyenek, írtó, nehéz, meggebedeg, dobjuk le, de gyorsan, gyúrjuk meg a porba. Ez így van, hogy először így lassan lépkedünk, hogy egy zsák krumpli, most vegyenek, írtó, nehéz, meggebedeg, és akkor elkezdünk szaladni gyors lépésekkel, hogy dobjuk le, de gyorsan, gyúrjuk meg a porban, és akkor otthon akár az ágyra is le lehet tenni, vagy itt le lehet ülni, és akkor kicsit megdögönyözni, de akkor rájunk is föl, és akkor elteszem, nehogy rá, hogy jó? És akkor így elindulunk, hogy nagy lépésekkel. Egy zsák krumpli, most vegyenek, írtó, nehéz, meggebedeg, dobjuk le, de gyorsan, gyúrjuk meg a porban, és akkor így le lehet így engedni, és kicsit megeszegetni. Aztán egy zsák krumpli, most vegyenek, írtó, nehéz, meggebedeg, dobjuk le, de gyorsan, gyúrjuk meg a porban, és egy zsák krumpli, most vegyenek, írtó, nehéz, meggebedeg. Van egy olyan is, hogy gyékén-gyákán, jön a Gyuri bátyám, tökör vissza hátán, ha elfárad, leteszi, hogyha éhes, az megeszi, kis tököcskéket. Gyékén-gyákán, jön a Gyuri bátyám, tököt vissza hátán, ha elfárad, leteszi, hogyha éhes, megeszi. Jól van, jól van, üljetek le, nehogy. És akkor... Igen, fáradtóan mondom. Ez biztos. És lehet ilyet is, hogy a tenyerünkben most egy kicsit pihentetőset játszunk, jó? Ne szólj! Igen, de töröksz, hústot el. Azt mondjuk, hogy kerekeske, kertecske, benne ugrál a kecske. Csikmakmak, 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 csikmakmak. Ilyen módú kis kecske. És akkor lehet más szívha is. Kerekecske, kertecske, benne ugrál a kecske. Csikmakmak, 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 csikmakmak. Vagy az, hogy viderke, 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 így szalad az egérke, csik. Annyi ilyen mozóka van, és nagyon aranyosak, nagyon kis csikmányozósak. És most hozok nektek valami nagyon szépet. Egy ilyet. Tényleg, te már kolompolhattál volna vele azóta. Igen. Nézi a embereket odakint. Ilyen szép kis csigónken. És most egy altatót fogunk majd tanulni. Szerintem meg fogjuk tudni. Ezzel énekeljük, jó? Ilyen. Bele, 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 aludj el, csúcsulj el, búbulj el, holnap reggel ébredj fel. Bele, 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 aludj el, csúcsulj el, búbulj el, holnap reggel ébredj fel.
Másnál is próbáld, hogy utána lehet, hogy igen, lehet, hogy fáradt és lehet kicsikét. Mindig aludni. Ugye, az óvustán van napközben, jaj, már 20 perceket. Olyan picurkákat alszik el, és akkor utána... Igen, azt görög, utána megint befáradt. Igen, hát minden gyerek más, tényleg itt. Nekem is 3 lányom van, de mindannyi után másképp volt teljesen. Tehát volt, akinek ekkora nagy alvás szívlete volt valamelyik, meg ilyen picurkákat, tényleg, vagy már hamar megtörtént, hogy csak egyszer aludt napközben, aztán rájöttünk, hogy nagyon hosszút nem lehet, mert akkor éjszaka